Sziasztok, Bebe vagyok, nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit újra a csatornámon. A múltkor sikerült nagyon jó áron egy jókora adag trapista sajthoz jutnom, úgyhogy arra gondoltam, legyen most valami sós. Én nem vagyok kimondottan sós szájú, viszont a lányaim nagyon szeretik a sajtos pogácsát, szóval egyértelmű volt, hogy most egy jó kis, egyszerű, omlós, gyors házi sajtos pogácsa fog készülni. Ha kíváncsiak vagytok, hogy hogyan készül, akkor feltétlenül maradjatok velem. Szükségünk lesz 450 g finom lisztre, 180 g vajra, 200 g tejfölre, 1 deci tejre, 1 egész tojásra, 1 csomag instant élesztőre, körülbelül 30 deka trapista sajtra, 1 teáskanálnyi cukorra, valamint 1 púpos evőkanál sóra. Én jelenleg sózott vajjal dolgoztam, úgyhogy én egy picivel kevesebb sót tettem bele, de mindenképp kell bele egy jókora evőkanálnyi, hogy élvezhetően sós legyen az egész. A sajtot lereszelem apró lyukú reszelőn, és körülbelül egy ilyen 5 dekát félreteszek belőle, ez fog majd ugye a tetejére kerülni. A tejet megmelegítem egy kicsit, hozzáadom a kockacukrot, vagy a teáskanálnyi cukrot, kinél éppen mi van, és hozzáadom az instant élesztőt, friss élesztővel is lehet dolgozni, akkor 20 g-ra lesz szükség. A sóval elkevert liszthez én most hozzáadom a kockára vágott vajat, és ezt fogom összemorzsolni benne. Ahogy látjátok, a gépemnek a krémkeverő részével szoktam ezt csinálni. Természetesen kézzel is lehet, hogyha ügyesek és erősek vagytok, akkor nyugodtan azzal is dolgozhattok. Amikor nagyjából sikerült összedolgozni a lisztes sós keveréket a vajjal, hozzáadom a reszelt sajtot, és ezzel is alaposan elkeverem. Ez a nagy mennyiségű sajt még jobban hozzásegíti a tésztánkat, hogy nagyon finom omlós legyen. Hozzáadom az egész tojást, a 20 deka zsíros tejfölt, valamint a cukros tejben feloldott élesztőt, és most már csak annyi a dolgunk, hogy egy szép egynemű tésztát gyúrjunk belőle. A tésztánk összeállt, hogyha túl lágynak ítélnétek, akkor egy pici liszt mehet még hozzá, de ne vigyük túlzásba, mert akkor szárazabb, tömörebb lesz, és másnap kevésbé lesz élvezhető a pogácsa, feltéve ha marad belőle. A kidolgozott tésztát folpakba csomagolom, hűtőbe tettem, hát körülbelül egy 4 órára. Én reggel gyúrtam be és délután formáztam, de egész éjszakára is hűtőbe tehetitek. A nagyon nagy zsírtartalomnak köszönhetően nagyon nehezen fog túlkelni ez a tészta, nyugodtan lehet előre dolgozni. A pihenési idő leteltével lisztezett felületen kinyújtom. Most egy kis hajtogatást fogok végezni rajta, hogy ennek köszönhetően még omlósabb és ilyen lemezesen elválós legyen az a pogácsa. Bizonyára mindenki így szereti szétszedni, úgyhogy ez az egyik titka ennek. A kinyújtott tésztalapon két szélét a közepe felé hajtom, majd ami ebből lett, azt is így összehajtogatom, ahogy a videón látjátok. Ezt ismét lisztezett felületen kinyújtom, nagyjából, hát kicsit kisebb, mint 1 centi vastagságúra. Jöhet egy pogácsaszaggató, nálam ez most egy ilyen recés szélű, rá kellett jöjjek, hogy nincs is sima pogácsaszaggatóm, úgyhogy majd beszerzek, és amennyire lehet, szorosan így egymás mellett szaggassuk, minél kevesebb leeső tészta legyen belőle. A kiszaggatott pogácsákat sütőpapírral borított tepsire helyezem, megkenem egy felvert tojással, és egy kis reszelt sajtot teszek a tetejére. A formázás során megmaradt kis tésztadarabokat most egybegyúrom alaposan, és ugyanígy kinyújtom és hajtásokat készítek rá, hogy minőségben hasonló legyen, mint az előzőek. Elkészültünk a pogácsánk szaggatásával, formázásával, kenésével, szórásával, úgyhogy nyugodtan mehetnek is a sütőbe. Előmelegített sütőben 180 fokon alsó-felső sütési móddal körülbelül egy 20-22 percen keresztül sütöttem őket, de rátok van bízva, hogy mennyire pirultan vagy kicsit világosabban szeretitek a sajtos pogácsát.
Elkészültek a finom pogik, jókora adag lett belőle, két nagy tepsivel, úgyhogy másnapra is jutott, és belül is nagyon finom, puha, könnyed a szerkezete. Nem beszélve arról a finom, sajtos, sós ízről, ami párosul hozzá. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és ti is kipróbáljátok. Ha kíváncsiak vagytok még több sós receptre, azt jelezzétek kommentben, mert szívesen kísérletezek ilyesmivel is. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek meg. További szép napot, és sok sikert kívánok nektek! Sziasztok!